Gyerek van. Nevezzük meg. Ő ezt akarja, és ő ezt látja. Kapod a faszomat. Így van. Minden nap ezt csinálja benne. Fényt nem lehetne mellé? Így szeretem, köszönöm. Szarjál lesz itt. Üdös paraszt. Ezért tartaláztam, hogy tényleg sürgőzött. Szarjál lesz! Imádom, amikor a pofámba nézzel. Pofámba nézni. Hát még a figyelnek volt. Ja, mert tényleg azért szarjál gecit van. Megint visszajött. Mindenki csak ennyit kell mondani. Mondd te is. Sok van még? Van még sok.